Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban Minecraftozni fogunk. Sajnos már elkezdtem a pályát véletlenül, mert hülye vagyok, nyilván hülye, fogyika vagyok, de nem baj. Szerintem hang nélkül kell játszanom, nem tudom miért. Bocsánat, ha ordít a zene a háttérben, anyukám zenét hallgat. De ordítassa azt a hangfalat, nem is tudom miért, de mindegy, nem baj. Most befejezzem a házamat. Jó nagy lesz, meg rengeteg fa is kell majd hozzá. Látjátok, faluból amúgy kaptam 2 gyémántot. Ez a 360-os verzió, de valahogy faluból kaptam 2 gyémántot. Nem bírok ugrani. Nem áll. Halló játék, engedsz valamit csinálni? Köszönöm szépen. Na, most megyünk fát vágni ebben az epizódban. Most a házamat meg akarom csinálni. A házamnak ilyen lapos teteje lesz, de mindegy, mert rengeteg dolog lenne amúgy megcsinálni, hogy ilyen rendesen ilyen nagy legyen. Ilyen jó teteje legyen, de most csak vágok olyan 2x64 fát, ha lehetséges. Ha tudok, hogyha van itt annyi fa, de szerintem lesz. Itt vágódosom a fát, amúgy én is itt vagyok. Bazd meg! Jaj, leesett a telefonom. Bocsánat, ha leesett a telefonom. Kicsit hülyén tudom megoldani, hogy így tudjak videót felvenni. Mindjárt igazítok egy kicsit rajta. Hát elvileg így jó lesz most, reméljük. Nem esik le. Beállítottam normálra, hogy jöjjenek a szörnyek, mert eddig nem jött. Azt easy, vagy nem tudom milyen fokozat, békés fokozatom volt, és úgy nem tudtam rendesen játszani. Gyorsan alszunk egyet. Srácok, nem soká jelentkezek, kivágok 2x64 fát, nem soká jelentkezek, hello! Na, itt vagyok srácok, gyorsan kivágtam 2x64 fát, ezzel szerintem már lehet, hogy be tudjuk fejezni a házamat, de amúgy szerintem kicsit hülyén néz ki, hogy fából van, de lehet, hogy az alja kőből lesz. Úgyis össze kell szednem követ, vagy óklokból lesz. Gyorsan felmegyek ide, és gyorsan megcsinálom a többi részletet itt. Gyorsan ide feljövök, és megfogom a fát, és így körbe megyek. Baszki! Na még itt ezt így be kell fedni, meg még a tetőt is, ahhoz óklogot fogok csinálni. Rengeteget. Hagyok 30 vagy 20 fát hagyok. 40. Na, 20 fát hagytam, hogyha esetleg kellene valamihez. Gyorsan megcsinálom a házamat. A tetőt, meg ilyeneket. Itt ilyen ajtó lesz. Ezt gyorsan kiszedem.
Nem soká jelentkezek, ha kész lesz a tető. Na, srácok, gyorsan megcsináltam a tetőt is. Itt vágtam ki ilyen helyeket ablaknak, majd gyorsan szedek homokot. Azt így most felveszem, hogy így megcsinálom a padlót. Hát gondolom, hogy nagyon nem akarjátok megnézni, de hogyha nem baj, akkor én ezt most felveszem. Nem tudom, itt volt egy tószt, itt megmaradt a víz. Ezt felveszem, hogy itt összeszedem a földet. Mert előbb volt egy vágás. Gyorsan itt kiszedem a földet, kicsit sok idő lesz, mire kiszedem, mert azért nem könnyű. Főleg vaslapáttal, amúgy van 2 gyémántom, de nem akarom elcseszni vas gyémánt lapátra. Majd a kicsit több vasam lesz, akkor majd lehet, hogy majd csinálok. Na most gyorsan elrendezgetem a inventorimat. Ezt befedem, mert idegesítő. Itt van föld, ezt meg kiszedem a clay-t, mert lehet, hogy majd kelleni fog valamire. Ezt is itt betemetem. Itt szedem ki a többi földet is. Hát 10 percig felveszem, utána már vágok egyet, az gyorsan. Utána majd csak annyit látok, hogy itt ókloggal be van csinálva itt az egész padló. Meg ugye a falat megcsinálom, meg a üvegezést. Csinálok még 2 ásót, hogy az legyen, ha kéne. Mert az ásó az most kelleni fog. Van jó sok lé, mert kell, lehet, hogy majd téglához majd fog kelleni, ha akarok csinálni valamit téglából. Úgyhogy már csak ezt itt kiszedem, ezt a pár földet. Jó, kiszedtem. Gyorsan a clay-t is kiszedem.